Magyarország 2000-ben nyilvánította február 25-ét a kommunizmus áldozatainak napjává, mondta Benei Csaba fertájmester. Úgy fogalmazott, a magyar nemzetet vitték ekkor a gulágra, hogy megtudja, mi a népi demokrácia. Múltból tanulni kell, semmilyen eszme nevében nem lehet millió számra embereket megölni, emberek életét tönkretenni, és senkinek nem lehet megalázni az emberi mi voltában, méltóságában. A Nemzeti Emlékezet Bizottság szerint minden harmadik magyar családdal szemben folyt valamilyen eljárás. A Szovjetunióban 700 ezer magyar fogoly élt. Nem hagyják relativizálni a kommunizmus bűneit, mondta Benei Csaba. A beszéd után könyörögtek a meggyilkoltakért, az elhurcoltakért, a kisemmizettekért, a családtagokért, de azokért is, akik a rendszer szolgálatában álltak, hogy helyes útra térjenek. Az 56-os szövetség, a város, a fertájmesterek megkoszorúzták a sortűz áldozatainak emléktábláját.